Szeretettel köszöntelek, a nevem Tímár Anikó, a www.angyalmágostanoda.com weboldal megálmodója és létrehozója vagyok. Annak idején, amikor megálmodtam és létrehoztam azt a weboldalt, az azért történt, mert beiratkoztam egy online tanfolyamra, ami rendkívül rossz volt, és azt gondoltam, hogy én bennem több van ennél, sokat jobbat tudok adni, tartalmasabbat tudok adni az embereknek. Szinte nulla számítástechnikai tudásra, folyamatos Google használattal, de elindult az oldal. Azt gondoltam, hogy majd napról napra nőni fog a látogatottság, egyre többen jönnek, egyre többen ismernek meg, és egyre többen fognak vásárolni. Bizonyos szintig ez így is lett, ám 3 év telt el abban a hitben, hogy hamarosan már nem kell máshol dolgozom, nem kell, hogy főállásom legyen, mert az üzlet akkorára nő, hogy eltart. Nem így történt. Nagy csalódás volt, ám rájöttem, hogy nincs üzleti tudásom. Nem tudok semmit arról, hogy mit fogunk kell eladni, főként nem a weben. Ezért beiratkoztam online tanfolyamokra, elmentem szemináriumokra, és nagyon-nagyon sokat dolgoztam a weboldalunkon, hogy keresőbarát legyen, hogy ránk találjanak, hogy szép legyen. És egy év alatt azután eljutottam arra a szintre, hogy már csak a weboldalunkra kell fókuszálni, nem kell mással törődni, hiszen a napi 5-6 látogatóból napi 1000 lett, és a 200 hírlevélt feliratkozó helyett már 4000 levelet kell küldenünk, ha írunk a weboldalunk követőinek. Azt gondolom, hogy nagyon nehéz lefordítani a marketing eszközök használatát ezoterikus környezetre, de mi ezt az utat már bejártuk, számunkra már ismert, és nagyon sok olyan része van, amit igazán könnyű átadni, és akkor a te üzleted is virágozni fog. Ezt gondoltuk itt most, erre fogjuk az energiáinkat fókuszálni. Segítünk abban, hogyha eddig még nem termelt pénzt a weboldalad, ki tud alakítani olyanná, ami pénzt is hoz, ha pedig már eddig is túlra csökkent, akkor hogy most rendszeresen és alaposan csilingeljen az a kaszta. Ez a cél. Át fogjuk nézni a weboldalakat, amikkel jelentkeztek erre a programra, és a legjobbaknak már is van egy nagyon jó ötletünk, már a jövő hónapban akár meg 10-szerezhetitek a hírlevélolvasóitokat. Gondolj csak bele most, hogy hány hírlevélolvasód van, és mekkora a bevételed. Szorozd ezt meg 2-vel, 5-tel, 10-tel. Na, ezt szeretnénk elérni, hogy csilingeljen mindenütt a asztal. Ez a program ingyenes. Most ingyen jelentkezhet, részt vehet egy nagyszerű kezdeményezés születésénél. Elmondhatod, hogy ott voltál az első pillanatoktól, és így a hasznot is az első pillanatoktól élvezheted. Tarts velünk, iratkozz fel!